A levélvágó hangyák talán az egyik leghíresebbek a trópusi hangyafajok közül. Sokan hallottak róluk, sokan láttak róluk képeket a neten, és gyakran még azoknak is elnyerik a tetszését, akik előtte nem különösebben érdeklődtek a hangyák iránt. Jópofák, ahogy kis zászlócskákként cipelik szüntelenül a betakarított levéldarabokat. Érdekesnek találjuk a békés, szorgalmas farmer életmódjukat, és valóban lenyűgöző az a szervezettség, ami őket jellemzi. Tartásuk azonban nem egyszerű feladat, egy komplett rendszert kell létrehoznunk stabil hőmérséklettel és különböző egységekkel, ebben a videóban tehát ennek a bolynak a több éves történetét fogom bemutatni nektek, tartsatok velünk! Mielőtt folytatnánk, gyorsan megkérek mindenkit, hogyha még nem tettétek, iratkozzatok fel a csatornánkra a videó alatti feliratkozás gombra kattintva, és állítsatok be csengő ikont is, hogy később is értesüljetek majd a legújabb hangyás történeteinkről. És most vissza a hangyákhoz. A levélvágók nem a levelet eszik meg, de szükségük van rá ahhoz, hogy enni tudjanak. A hangyák ugyanis 50 millió évvel ezelőtt tanultak meg gazdálkodni, még jóval az emberek megjelenése előtt. Akkoriban még a kontinensek is teljesen máshogy néztek ki, nem beszélve az élővilágról, amit ezúttal bevallom az AI képzeletére bíztam, úgyhogy ha valami nem stimmel, nála panaszkodjatok. Mondjuk nekem ez a szárnyas mamutféle a kedvencem. Szóval a hangyáknak jóval több tapasztalata van ebben, mint nekünk, és a levélvágók egy meglepően összetett rendszert fejlesztettek ki maguknak az évmilliók során. A begyűjtött leveleket beszállítják a bolyukba, ahol egy különleges gombát táplálnak vele. Nos, nem ilyet, hanem ilyet. A leveleken szaporítják ezt a szivacsos szerkezetű gombát, amely azután egyaránt táplálék és élőhely is a hangyáknak. Igazi szimbiózis ez közöttük, hiszen együtt fejlődtek az évmilliók során, és ma már ez a gomba nem tudna életben maradni a hangyák nélkül, és bizony a levélvágók se tudnának fennmaradni gombájuk nélkül. A levélvágó hangya valójában nem egy hangyafaj. Összesen 47 ilyen faj ismert, és ezek mindegyike Közép- és Dél-Amerikában őshonos. Élőhelyükön tömegesen lepik el a növényeket, és ilyen apró darabokra vágják össze a leveleiket, amit azután hazaszállítanak. Mi innen Európából persze ámulattal nézzük őket, milyen jópofa, szorgalmas kis állatok, de a helyiek nem igazán örülnek nekik. Kapcsoljuk Lajost Panamából. Szinte minden nap látok vagy hallok valami olyat, amit még azelőtt soha. A panamai dzsungának a közepén ez mindennapos. Itt szoktak lenni a levélhordó hangyák. Itt is vannak, mutatom. Ezek körülbelül olyan 2 nap alatt egy fát teljesen lerágnak. Az egész lombkoronáját lerágják. És akkor onnan jönnek, kitapossák az utat, onnan jönnek az erdőből, és valamelyik fának a lombját rágják le. És építenek belőle ilyen 10-20 négyzetméteres hangyavárakat, de a föld alatt. A kertünkben is megtalálhatók, és az összes növényt lerágják, szóval nagyon kártékony állatok. A levélvágó hangyafajok 2 nemzetséghez tartoznak, az egyik az Atta, a másik pedig az Acromyrmex. Királynőik között első ránézésre is jól látszik a különbség, az Atta királynő egy igazi óriás, az Acromyrmex királynő jóval kisebb termetű. Az atták közül általában a Cephalotes fajt szokták tartani, ez egy királynős faj és akár több millió dolgozóból álló kolóniát is alapíthat. Mi viszont az Acromyrmex octospinosus fajt nevelgetjük, ez a másik gyakran tartott faj, amely bár szintén népes kolóniát alapít, kifejlett létszámuk jóval kevesebb. Egyes források szerint 20 000 dolgozóig nő a boly, és mivel nem akarok nekik egy külön albérletet keresni, úgy gondoltam, üzletünkbe ez bőven elég is lesz. Ez a faj több királynős, de egyetlen királynővel is remekül tud működni. Ha pedig dolgozóról szeretnénk megkülönböztetni a 2 nemzetséget, akkor oldalnézetben kell a tüskéket megszámolnunk, melyekből az attafajoknál 3 pár, az Acromyrmexeknél pedig 4-5 pár látható. Ennyi háttérinformáció, azt hiszem elég is egyelőre róluk. A mi történetünk kivételesen a kertben kezdődik.
Bár még csak éppen elkezdett tavaszodni, szerencsére enyhe volt a tél, így egészen sok levél fennmaradt a rózsákon. Már jönnek az újhajtások is, úgyhogy örülni fognak a hangyák, hamarosan friss leveleket is kapnak majd. Vannak persze évelők is, de ezeket azért kevésbé szeretik, mint a rózsát. Örülnek, hogy ismét a kedvencüket kapták, így hamar munkához is látnak. Íme a rendszer, amit a hangyáknak építettünk. Ezen a ponton már több mint 1 éve laknak benne, és már több százan, de az is lehet, hogy néhány ezren vannak, annyira elszaporodtak. Békésen telnek a hétköznapjaik. Vágják a leveleket, behordják a fészekbe, és táplálják vele az egyre hatalmasabb gombatelepet, amelyben a kolónia lakik. Most viszont problémák adódtak a rendszerrel, amit sürgősen orvosolnunk kell. Előtte azonban megmutatom, hogyan is jutottunk idáig, mert bizony rengeteg akadályt legyőztünk már együtt a hangyákkal, és a történetünk eddig sem volt túl egyszerű. 2021. szeptember végén kerültek hozzám egy ilyen kis tégelyben 100-200 dolgozóval, egy királynővel és egy picike adag gombával, ami talán akkora lehetett, mint egy mogyoró vagy egy féldió. A levélvágó kolóniát elvileg el lehet indítani királynőről is, de ilyen kis csapatnál sokkal nagyobb esélyünk van a sikerre, és még így is elég sok kihívás volt a történetben. Eleinte különféle kisebb dobozkákba került a csapat, melyekbe mindig tettem egy vizes papírtörlőt is, mert ez a faj, de főleg a gombájuk párás környezetet igényel. Itt már tudtam nekik különféle élelmeket felajánlani, először is mézet, hogy gyorsan megerősödjenek. Ez a faj is fogyaszt ugyanis cukros anyagokat, de hosszú távon ez nem a legjobb nekik, erre majd később kitérek. Most viszont gyors és egészséges tápláléknak bizonyult, és praktikus volt azért is, mert legalább addig sem az amúgy is aprócska gombájuk fogyott. Elkezdődött a kísérletezés a növényekkel, hogy vajon mit szerethetnek. Kaptak rózsát és babérmeggyet, és kipróbáltam az appelyhet is, mert azt olvastam, hogy ezzel is tudják táplálni a gombájukat. Nos, az én hangyáim valamiért nem kedvelték, kezdetben a babérmegy volt a kedvencük, de érdekes, hogy kifejlett korukra már teljesen megváltozott az ízlésük a rózsa irányába. Sajnos a gombájuk szépen lassan elfogyott, ezért sürgősen be kellett szereznem egy másik adaggal. Szerencsére egy barátomtól kaptam utánpótlást egy másik levélvágó hangyabolyból, így ezúttal már egy nagyobb, diónyi adaggal próbálkozhattunk újra. A hangyákat átraktam egy nagyobb dobozba, amit körbekentem szökésgátlóval, és raktam az aljára nedves kókuszrostot, hogy párásan tartsa a környezetet. A régi tégelyüket is betettem, azt remélve, hogy ebbe pakolják majd a szemetüket, és készítettem nekik egy kis iglúszerű kuckót is, ez sajnos nem érdekelte őket, de pár héttel később teljesen átalakították a környezetüket. Összeszedegették a kókuszrostot a talajról, és teljesen beburkolták vele a gombájukat. Ezeken a képeken jól látszik, milyen precíz munkát végeztek. Minden oldalról kihagytak egy kis részt a gomba és a kókuszrost között, hogy ne keveredjenek össze. Még egy bejáratot is építettek, ahol behordták a levagdosott leveleket. Szépen beállt náluk az egyensúly, és így zajlottak a hétköznapok 1 hónapon át. A gomba ez alatt jó nagyra nőtt, közel 2-szer akkorára, mint az eredeti mérete. Közben precízen ügyeltek rá a hangyák, hogy minden oldalról maradjon biztonságos távolság a gomba és a bolyfala között. Talán azért csinálják ezt, mert nem szeretnék, ha idegen anyagok keverednének a gombájukba, ráadásul így jobban körül is tudják járni. Egy dolgozó báb is előbukkant, tehát a szaporulat is jól alakult. A kifutóból eddigre már minden lehetséges kókuszrostot felhasználtak építőanyagnak. Szorgalmasan hordták a leveleket is, és itt már megfordult az ízlésük, a rózsát teljesen elhordták, de a babérlevelek megromlottak. Egy érdekes jelenséget is megfigyeltem. A
felaprított leveleket kiterítették a boly külsejére, és csak később használták fel. Több ötletem is van, miért csinálták, de bizonyítékom sajnos egyikre sincs. Talán a pára miatt először itt puhították fel őket, hogy aztán könnyebb legyen felaprítani és a gombának adni. De az is lehet, hogy a dolgozók létszáma volt még kevés. Talán először mindenki a levélhordásban dolgozott, utána pedig bent a gombával, és a kettő között átmenetileg ide rakták a betakarított zsákmányt. Akárhogy is, ezek a levelek mindig eltűntek idővel, ezeket is feldolgozták a hangyák. Próbaképpen adtam nekik egy kis szelet almát, ezt is szívesen rákcsálták a dolgozók, de nem ették meg teljesen. Ebben az időben nagyjából hetente fogyasztottak el ennyi levelet. Egy fűtőlapon tartottam őket, amit egy termosztát vezérelt, ez biztosította a stabil 23-24 Celsius fokot. A termosztát érzékelőjét bevezettem a doboz belsejébe, hogy minél pontosabban működjön. Minden jól alakult, úgyhogy alig egy héttel később már is kritikussá vált a helyzet. A hangyaboly magassága elérte a doboz tetejét. Már nem lehetett büntetlenül kinyitni a dobozt, a dolgozók azonnal kijuthattak, be kellett látni tehát, hogy hangyáink kinőtték a helyüket. Pedig még 4 hónap sem telt el a megérkezésük óta. Nagyon gyorsan szaporodtak, elképesztő bolyt építettek, és pompás gombát termesztettek maguknak. Ideje volt, hogy átkerüljenek a hangya üzletünkbe. Megépítettük tehát a helyüket, ami 2 kifutóból és egy összekötő folyosóból állt. A bal oldaliba került be a gomba, és rögtön alá is került a termosztát által vezérelt fűtőlap. Ekkor még nagyon kicsike volt a gomba, nagyjából 2 diónyi. A baloldali kifutó zárt tetőt kapott, itt igyekeztem minél magasabb párát biztosítani, hogy tudjon növekedni a gomba. A jobboldali kifutóból lett a külvilág, ahová leveleket kaptak, ezt egy jól szellőző rácsos tetővel zártam el. Az összekötő csövek tövéhez pedig gumitömítő gyűrűket raktam, hogy szökés és páramentesen zárjon a rendszer. Nem sokára el is kezdtek dolgozni a hangyák, szépen behordták a leveleket a gombájukra, amely már 4 nap alatt is sokat növekedett, 10 nap alatt pedig szinte megduplázódott. Az egyik tégelybe raktam vattát és vizet, ez párásította a fészküket. A levágott levéldarabokat ismét oda tapasztották a párás részekre, továbbra sem tudom, hogy miért, viszont a gomba rövidesen fejnehézzé vált és elborult, úgyhogy vissza kellett állítgatnom, hogy ne a párásítóba növekedjen. 22 nappal az átköltözés után már szépen berendezkedtek, a gomba egyre terebélyesebb lett, a párásítás megfelelő volt, és némi szemetet is termeltek a hangyák, ami elsősorban az elöregedett gombából termelődött. Egyre több levelet hordtak, egyre nagyobb lett a gomba, és egyre jobban nőtt a szemétkupac is. A fűtőlapra csak félig toltam rá a fészekhengert, hogy ne közvetlenül a gombát melegítse, hanem inkább a párásító alatti részt. Folyamatosan ellenőrizni kellett a hőmérsékletet is, hogy fennmaradhasson a törékeny egyensúly, amely megfelelő a boly növekedéséhez. Az ideális körülmények mellett egyre erősödött a gomba. A vattás párásítón viszont fejleszteni kellett, mert túl hamar elkoszolódott, ezért megbirkózva a veszedelmes hangyákkal kivettem, és a vattát agyaggolyókra cseréltem benne. Az efféle műveletek elég körülményesek a levélvágókkal, mert minden változásra agresszíven reagálnak. Sokan kiszöknek, és elég sokan meg is támadnak, fájdalmas harapásokkal figyelmeztetve, hogy ez bizony az ő területük. Mivel ez a faj levelek vágására specializálódott, így éles rágóikkal a bőrön is bőven tudnak sérüléseket okozni, bár szerencsére ehhez időre van szükségük, úgyhogy igyekszem gyorsan visszadobálni mindenkit, és visszazárni a fészket. Málna és szederleveleket is kaptak a hangyák, ezt is örömmel hordták.
Nagyszerűen alakult minden, a gomba jó nagyra nőtt, és szép, szürkés-fehér, egészséges színe volt. Már-már túl jól is ment minden, ilyenkor szoktak elromlani a dolgok. Négy hónappal az átköltözésük után beköszöntött a kánikula, és a nagy meleg miatt a gomba állapota drasztikusan romlani kezdett. A színe megváltozott, barnás-sárgás lett, és nagyjából a fele előregedett és elpusztult. Sajnos üzletünk déli tájolású, hiába van függönyünk és fényvisszaverő tükörréteg az ablakon, a nappali 28-30 Celsius fok körüli hőmérséklet komoly károkat okozott ennek a bolynak. Átmenekítettük őket a hátsó raktár részbe, ami védettebb volt a melegtől, hűvösebb volt. A sok elpusztult gomba miatt keletkezett egy jó nagy szeméthalom, ideje volt megtanítani nekik, hogy azt ne az otthonukban helyezzék el, hanem a másik, távolabbi kifutóban. Elég könnyű volt őket nevelni, elég volt átrakni a szemetet, és onnantól mindenki elkezdte odahordani. Egy hónap alatt ismét felvirágzott a boly, a gomba minden eddiginél nagyobbra nőtt, és még az összekötőcsőbe is áttelepítettek belőle egy kisebb darabot. A gumiszigetelést meg lerágták a fenébe, mintha nem kaptak volna elég rákcsálnivalót. A jobboldali hengernek 2 funkciója lett, itt kaptak enni, és ide hordták a szemetet. Persze tudtam, hogy ez így sokáig nem lesz tartható, ahogy nő a boly, úgy nő majd mindkettőnek a mennyisége, tehát hamarosan ezeket a funkciókat is 2 külön kamrába kell szervezni. Higiéniai és fenntarthatósági szempontból is. Egyik nap aztán furcsa dolgot csináltak, rengeteg bábot hordtak ki az összekötő csőbe. Egyrészt jó volt látni, hogy ilyen sok utódjuk fog hamarosan életre kelni, másrészt nem nagyon tudtam rá magyarázatot. Elvileg a bábokat a legtöbb hangya meleg, száraz helyre telepíti, hogy minél előbb kikeljenek, úgyhogy gondoltam, talán náluk is ez lehet az oka. Fél évvel az átköltözésük után végre sikerült beszereltetnünk egy klímát. Így hangyáink kissé meggyötörten ugyan, de visszakerülhettek az üzletünk első részébe. Visszakerülésüket egy kis porcsinnal ünnepeltük, amit örömmel hordtak a gombának, bár be kell valljam, ezt jobb hiány útközben szedtem a járdáról, hogy ne üres kézzel állítsak be. Pozsgás növény, úgyhogy ezt is elfogadták, sőt egyszer még kövi rózsát is vittem nekik, amit szintén szívesen begyűjtöttek. Egy kevés szemetet ismét elhelyeztek a gomba mellett, ráadásul ahogy növekedett a gomba, lassan elkezdte benőni a párásító tégelyt. A klíma és a termosztát együtt szabályozták a megfelelő hőmérsékletet, és beszereztem egy okos hőmérőt is, ami diagnosztikát készített, és riasztott, ha túlságosan meleg vagy hideg volt. Egész komoly rendszert építettünk tehát a törékeny egyensúly fenntartására, de az első év tapasztalatai alapján egyértelmű volt, hogy a levélvágok tartásához szükségesek ezek a stabil körülmények. Egy évvel a beköltözésük után rengeteget fejlődött a gomba. Magassága már meghaladta a henger felét, és a korábbinál jóval terebélyesebb is lett. Még az összekötő csőben is új gombákat nevelgettek a szorgalmas dolgozók. A kifutóban pedig egyre nőtt a szemétdomb. De a hangyák létszáma is jelentőset ugrott a birodalomban. Minimum megtízszereződtek, a korábbi néhány száz helyett már néhány ezer hangya dolgozott szüntelenül a levelek betakarításán, a gomba és az utódok nevelésén.
de a rendszer minden igyekezet ellenére sem volt még tökéletes. Eddig nagyon fontos volt a megfelelő páratartalom biztosítása a gombának, most viszont teljesen megfordult a dolog. A gomba hatalmasra nőtt ugyan, de az egész rendszer koszossá, mocsarassá vált. Az összekötő csőben nevelgetett gombával kapcsolatban arra gyanakodtam, hogy ez valamilyen vésztartalék lehet. Talán túl koszos és párás volt a főkamra, és azért volt szükség a gomba szárazabb helyre telepítésére. Bizony okosak ezek a hangyák, remekül alkalmazkodnak a változó környezethez. Nekem is kezdenem kell valamit ezzel a mocsárral, mert nagyon koszos víz áll alattuk, ami bizony már veszélyt jelenthet a hatalmas gombára is. De nem csak a fészek részben lett probléma a párásodás és koszolódás, hanem a kifutóban is. A szemetük keveredett a frissen kapott levelekkel, így tartottam tőle, hogy a behordott levéldarabokkal bejuttathatnak valamilyen fertőzéseket a fészkükbe. A szemétrakásukat teljesen ki kellett volna szárítani valahogyan ahhoz, hogy ne okozzon további problémákat. A fészek takarítását egyedül úgy tudtam megoldani, ha a gombakamra fedelét egy lyukasra cseréltem. De az agresszíven védekező hangyák miatt még így is nagyon lassú és nehézkes volt a koszos víz eltávolítása. Nagy szükség volt tehát a mocsárnak a megszüntetésére, ráadásul kellett egy teljesen különálló szemetes kamra is, hogy az otthonuktól és az etetőhelyüktől távolabb egy száraz helyen tudják gyűjteni a bomló anyagokat. Ideje volt tehát ismét nekiállni barkácsolni. Először is elkészítettem a fészekhengerük tökéletes másolatát, aminek az alját 1,5 centi vastag gipsszel öntöttem ki. Ez fogja felszívni a felesleges nedvességet, és később visszapárologtatja majd a levegőbe. Ehhez csatlakozik majd egy kisebb henger, ez lesz a hangyák szemétlerakó kamrája. A teteje és az oldala egyaránt sűrű szövésű szellőzőráccsal van ellátva, így ki tud majd száradni benne a szemét. Az összekötőcső ellentétes oldalai lelettek szűkítve, így próbálom a lehető legtöbb párát bent tartani a nedves gombakamra és a száraz szemetes kamra között. Elkészült tehát az új fészekhengerünk a szemetessel, már csak be kellett csatlakoztatni valahogyan a rendszerbe. Mi sem egyszerűbb, nem? Több ezer veszedelmes hangya élőhelyét alakítgatni, miközben azok éles rágóikkal legszívesebben úgy bánnának el a kezemmel, mint korábban a rózsalevéllel. Szerencsére nem csak a hangyáink fortélyosak, hanem én is. Volt néhány ötletem, és volt egy tervem, hogyan lehetne a legkisebb kockázattal megvalósítani a fészekcserét. Először is szét kellett bontani a régi rendszert. Ez viszonylag könnyen ment. Némi papírtörlő, ragasztószallag és a frissen kivágott plexi darab kellett csak hozzá. A hangyák már itt, az első lépés után vérdíjat tűztek ki a fejemre, bizony izgultam is, mikor megláttam, hogy ezekkel a dolgozókkal hamarosan újra szembe kell néznem, amikor ismét összeeresztem majd őket társaikkal.
pára letörlése után babaolaj került a régi hengerre, ez akadályozta meg a későbbi szökéseket. Nagyon gyorsan és nagyon pontosan kellett mindent csinálni, hiszen nem csak az eddigi legnagyobb hangyafarmos beavatkozásomra készültem, de tudtam, hogy ebben az esetben nem is lesz több esélyem, mint egy. Ha valamit elszúrok, akkor súlyos árat fizetek érte. Oda veszhet a gomba, megsérülhet a farm, vagy reggelig szedegethetem a szétszaladt dolgozókat az üzletben. Elérkezett a döntő pillanat. Persze a hangyabosszú így is elkerülhetetlen. De lássuk be, ennél azért sokkal rosszabbul is elsülhetett volna, ha nem válik be a tervem. Így is jó pár óra kellett még, mire minden dolgozó átkerülhetett az új fészekbe. Éles ollóik és erős szorításuk van az Acromyrmexeknek, de szerencsére nem hagytam nekik sok lehetőséget és időt, hogy komolyabb sérüléseket okozzanak. És hallgassátok csak, még ilyen ciripelő vészjelző hangot is kiadnak, hogy a teljes boly a betolakodó ellen forduljon. Később aztán végre összeköthettem a régi rendszert az újjal. A gumiból készült szigetelőgyűrűt ezúttal kívülre raktam, tanulva a korábbi hibából, amikor a hangyák lerágták. A régi hengerből átraktam némi szemetet, hogy a hangyák hamarabb kitalálják az új kamra funkcióját. A nedvesítő pohárkára többé már nem lesz szükségünk. Ezt cseppet sem bánom, hiszen ahogy láthatjátok, már nagyon elkoszolódott. Szuper lett a farm, a korábbi mocsári szörnyből egy ilyen tiszta, modern, több funkciós rendszert sikerült összehoznunk, és biztos vagyok benne, hogy ennek nem csak én, de a hangyák is örülni fognak majd hosszú távon. Minden harapás megért a dolog, ráadásul még a királynőt is megpillanthattam egyszer, úgyhogy megnyugodhattam, hogy minden jól működik, van még jövője a bolynak. De a munka nem állhatott meg, ki kellett takarítani a régi etetőhengert, hogy ismét tiszta legyen az egész rendszer, és egy teljesen új korszak kezdődhessen a levélvágó hangyák életében. Köszönöm, hogy ismét velünk tartottatok, megint sok izgalmas kalandban volt részünk hangyáinkkal, ne felejtsetek el feliratkozni és csengőikon nyomni, hogy ne maradjatok le a későbbi Unsight videókról.